A középfokú beiskolázás 2014-2015 tanévi központi írásbeli felvételi vizsgáira 2015. január 17-én került sor. Országosan közel 500 helyszínen 65.800 diák adott számot tudásáról. A Gödöllői Török Ignác gimnáziumban 564 gyermek vett részt a felvételi vizsgán. A részletekről, valamint a tanulók és szüleik továbbtanulással kapcsolatos további teendőiről az intézmény igazgatóját, Fábián Bertalant kérdeztük. Azoknak a középiskoláknak, ahol rendeznek írásbeli felvételit, központi írásbeli felvételit, először ezt október végéig engedélyeztetni kell, illetve meg kell jelentetni egy felvételi tájékoztatót, ami eljut a szülőkhöz, illetve a megfelelő hivatalokba. Ezután nálunk az a szokás, hogy novemberben minden héten tartunk a szülőknek egy délutáni alkalmat, ahol a kérdéseiket föltehetik, illetve a legfontosabb tudnivalókat elmondjuk nekik. Ilyenkor szívesen látjuk a diákokat is, akik érdeklődnek az iskolánk iránt. És december legelején még egy szülői értekezletet tartunk a jelentkező gyerekek szüleinek, és december 9-éig kellett ebben a tanévben beküldeni az írásbeli jelentkezési lapokat. Ezt követően ugye a januári írásbeli vizsga volt a következő lépés. A mi esetünkben 184 negyedik osztályos tanuló, illetve 8 osztályos gimnáziumba jelentkező tanuló adta be az írásbeli jelentkezési lapját, és a 4, illetve 5 évfolyamos képzésre 380-an jelentkeztek. Közöttük jóval több az olyan diák, aki nem feltétlenül a mi iskolánkat fogja a továbbtanulásban megcélozni, de hát mi voltunk hozzájuk legközelebb, ide jött írásbelizni, de természetesen nagyon sokan máshol írásbeliztek, de ide is jelentkezni fognak, vagy ide fognak jelentkezni. Jellemzően kik választották a Török Ignác gimnáziumot, hogy itt írják meg az írásbelit? Itt is külön kell választani a 8 osztályos képzést és a 4, illetve 5 évfolyamos képzést. A 8 osztályos képzésre, aki itt írásbelizett, biztos, hogy jelentkezik hozzánk. Tehát az a 184 diák, aki megírta az írásbelit, be fogja adni nagy valószínűséggel a jelentkezési lapját is. Nyilván lesz átfedés a Gödöllői Premontrei Szent Norbert gimnáziummal, tehát néhányan oda is, ide is próbálkoznak, de itt olyan jelentős létszámról nem lehet beszélni. A 14 éves korosztály számára itt több szempont is közrejátszott. Valószínűleg azok közül, akik itt írásbeliztek, nagyon sokan jelentkeznek hozzánk, de látva az eredményeket, azért sokan azért jöttek ide, mert valamelyik gödöllői vagy pesti szakközépiskolába pályáznak, de az írásbelit mindegy, hogy hol írják, az eredmény az továbbvihető, tehát nekik ez kényelmi szempont, utazási szempont, vagy valami más volt, ami miatt itt írásbeliztek. Mind a két korosztálynak magyar és matematika központi írásbeli szükséges a továbblépéshez. Kicsik is, nagyok is ezt a két tárgyat írták, hát elég zsúfolt volt aznap az iskola, de úgy gondolom, hogy zömében sikeresen teljesítették a vizsgát. Nyilván nem mindenki ért el azt az eredményt, amit szeretett volna, de hát ez egy ilyen dolgozatírós, stresszes állapot, amikor több-kevesebb sikerrel szerepelnek a diákok. Milyen eredményt értek el a diákok? Akár külön lehet-e választani, hogy matematikából a nagy többség milyen pontot ért el, illetve magyarból? Megint külön kell választani a két korosztályt. A 8 osztályos gimnáziumban jelentkezők zöme kiváló tanuló az általános iskola alsó tagozatában, és ők nagyon is jól teljesítettek. Azt kell mondjam, hogy a 70%-a a diákoknak 60% fölötti eredményt ért el a két írásbelit összesítve, ami nagyon biztató a mi számunkra, hogy a környéken valószínűleg is Gödöllőn valószínűleg nagyon sok jó alsó tagozat működik, és sok tehetséges diák van, illetve egy picit azért azt is jelentheti, hogy ez az idei írásbeli, központi írásbeli feladatsor nem volt túl nehéz, ezért nem szórta a gyerekeket. Aki elég ügyes volt, elég jól fölkészült, azok jól is teljesítettek. A nyolcadikosoknál ott más a helyzet, ott egyrészt abból is adódik, hogy a írásbeli író diákok összetétele vegyes volt,
Másrészt talán nehezebb is volt a feladatsor, ott azért nagyobb különbségek vannak. Ők viszont nem biztos, hogy fognak hozzánk jelentkezni. Tehát az ő eredményeiket még nem érdemes így mondjuk százalékosan értékelni, hiszen nagyon sokan voltak, és nagyon sok felé fogják beadni a továbbtanulási papírjaikat. Pótló írásbeli vizsgát csak azok a tanulók írhatnak, akik az előző írásbelin alapos ok miatt nem tudtak részt venni. Vizsgaismétlésre nincs mód, minden tanuló csak egyszer tehet központi írásbeli vizsgát. Lezárultak most az írásbeli felvételik, megvannak az eredmények, a szülőknek betekintési lehetőségük volt. Most viszont a diákoknak el kell dönteniük, hogy melyik iskolát választják. Február 16-áig, ez egy hétfői nap, legkésőbb addig el kell juttatni a középiskolákba a jelentkezési lapokat, de nem baj, ha korábban elküldik a szülők vagy az iskolák, ahol begyűjtik a 8. osztályfőnökök. Most az írásbelihez kapott értékelő lap az egyik fontos dokumentum, aminek benne kell lenni a jelentkezési csomagban, illetve két jelentkezési lapot kell kitölteni a szülőknek. Az egyik az a győri felvételi központban megy postán, a másik az pedig azokba az iskolákba érkezik, ahova a diák pályázik. A 8-osoknál ezt általában a 8-os osztályfőnökök intézik, szervezik, illetve az iskolák küldik hivatalosan tovább, főleg a győri nagy csomagot, hiszen az több tucat ilyen jelentkezési lapot jelent. A 8-osztályos gimnáziumban jelentkezőknél ott a szülők felelőssége, hogy ezek a dokumentumok, ezek időben postára kerüljenek. A jelentkezési lapokon kell föltüntetni az eddigi tanulmány eredményeiket a gyerekeknek. Ehhez külön hitelesítés nem kell, de hát azért a felvett gyerekek majd egyszer a bizonyítványukat idehozzák, tehát ezt is komolyan kell venni az oda beírt jegyeknek, az ott megjelenő információknak, adatoknak egyezni kell minden tekintetben a hivatalos adatokkal, hivatalos osztályzatokkal. Ezután még lesz egy kör, a mi iskolánkban szervezünk helyi szóbeli vizsgát is. A 4 évfolyamos gimnáziumban ott az idegen nyelvi felvételi a fontos, hiszen ma már úgy végzik a 8. osztályt a diákok, hogy legalább egy nyelvet aránylag magas óraszámban tanulni kellett az általános iskolában, ezért fölösleges dolog lenne nulláról kezdeni a gimnáziumi oktatást. Tehát a mi két tannyelvi osztályunkban is, és az angol, illetve német emeltszintű oktatásban jelentkezőknek is kell angolból, illetve németből felvételizni. Aki a matematika tagozatra jelentkezik, ott a matematikai írásbeli pontszámát duplázzuk, tehát ott is azért figyelembe vesszük, hogy hogyan teljesített a felvételin, de ott külön szóbelit nem szervezünk. A 8-osztályos gimnáziumban jelentkezőknek egy komplex szóbeli vizsgát tartunk, nem is annyira a vizsga, ez inkább egy beszélgetés, amiben természetesen a kérdező tanároknak konkrét feladatai vannak, pontozható kérdéseket tesznek föl, és nekik azt értékelni is kell, de az a jó, hogyha ez a 10 éves kisdiák úgy érzi, hogy egy jó beszélgetésem volt. Aztán, hogy ő hibázott vagy nem hibázott, azt mi figyeljük és értékeljük, vagy pontot adunk érte, vagy levonunk pontot, de neki azt kell érzékelnie, hogy egy bizottság, két tanárból álló bizottság előtt nem vizsgázott, hanem beszélgetett arról, amit tud, amit ismer, vagy amilyen szöveget elé tettünk, és ott életében először ott volt alkalma megismerni, de hogy mégis hogyan tud ezzel foglalkozni. Ez lesz aztán a végső pontszám, tehát ami az írásbelin született, az adja az összpontszámnak a felét. Az iskolából az előző évek tanulmányi eredménye alapján kapja a pontszámának a 25%-át, és a szóbeli felvételi vizsga is 25%-ot ér. Így jön össze a 100%. Ez mikor zárul le, mikor lesz meg ennek az eredménye? A szóbeli vizsgáknak legkésőbb március 3-án be kell fejeződni, utána van egy néhány napos szünet, legalábbis a diákok számára, ez alatt nekünk kell összesíteni minden eredményt, majd megjelenik egy ideiglenes felvételi jegyzék, amiből azt lehet megtudni, hogy aki a Török Ignác gimnáziumban felvételizett, beadta a különböző dokumentumait, teljesítette a vizsgának különböző részeit,
az itt ebben az iskolában hogyan szerepelt. Az adott osztályban a rangsor szerint hanyadik helyen van. Ezeken a listákon nem látszik az, hogy az a tanuló esetleg egy másik iskolát jelölt meg első helyen. És oda a kiemelkedő pontszám alapján föl fogják venni, a mi listánkon is szerepel, a másik iskolában is szerepel, tehát itt még nem tudjuk pontosan, hogy ki az, akit fölvettünk. Ezt a teljes listát nekünk el kell küldeni a győri központba, mindenféle felvételi dokumentumokkal együtt. Ők látják azt, nyilván ez egy nagy számítógépes rendszer, amelyik látja, hogy melyik gyerek hova jelentkezett, hány iskolába adta be a jelentkezési lapját, melyiket jelölte első helyen, második helyen, harmadik helyen, és maga a számítógép ezt az egész rendszert átrostálja, és kialakítja az iskolák felvételi ranglistáját. Ezt visszaküldik az adott iskolákba, újra ellenőrizzük, van-e benne véletlenül valahol valamilyen adminisztrációs hiba, elég ritkán fordul elő, de azért elképzelhető. Ezt az általunk is ellenőrzött listát visszaküldjük Győrbe, és akkor kapjuk meg a végleges felvételi rangsort. Ez körülbelül április 20-a tájára tehető, akkor szoktuk az értesítéseket, illetve a határozatokat kiküldeni a diákoknak, hogy kit vettünk föl, ki az, akinek a pontszáma elegendő lett volna, de helyhiány miatt már nem tudjuk fölvenni, és kik azok, akik nem érték el a bejutáshoz szükséges pontszámot sem. A Gödöllői Török Ignác gimnáziumban hány diák tanul, és most a 2015-ös, 16-os tanévben hány diáknak tudnak lehetőséget biztosítani? Pillanatnyilag 21 osztállyal működünk, összesen 712 nappali tagozatos diákunk van, akiknek pont az 50%-a bejáró, tehát a környékbeli településekről jönnek hozzánk naponta, és most ebben a tanévben is, illetve a következő tanévben is 4 osztályt indítunk, 3 a 14 éves korosztálynak szól, 1 a 10 éves korosztálynak. A 14 évesek számára ugye többféle lehetőséget biztosítunk. Van egy 5 éves angol kéttannyelvű gimnáziumi képzésünk, ami nagyon eredményes és egyre népszerűbb. Van egy angol emelt szintű osztályunk, ahol szintén 30-32 tanulóval fogjuk indítani az évet, és van egy olyan osztály, ahol az osztály egyik fele német emelt szinten, német nyelvet tanul emelt szinten, a másik fele az osztálynak matematikát. Ezek az osztályok általában 32-33 fővel indulnak. A 8 osztályos képzésnél 28-30 diákot fogunk fölvenni. Az egy más jellegű képzés, de azt kell mondjam, hogy szintén eredményes, hosszú távon is jó befektetésnek bizonyul a család vagy a szülők számára. A Török Ignác gimnázium országosan is az elismert iskolák sorába tartozik. Miért is tart itt ez az iskola? Mi a titka? Talán az egyik ez a felvételi rendszer, ami nekünk segít. Mi azért is választottuk ezt, hogy központi írásbelit iratunk, mert annak ellenére, hogy nem minden évben egyforma nehézségű, azért mégiscsak ad egy biztos alapot azokról a gyerekekről, akik hozzánk jelentkeznek. Azt nehéz megmondani, hogy hány százalék kell, ezt megint érdemes külön választani a 8 osztályos képzést és a 4 osztályost. A 8 osztályosban oda nagyon magas a bejutási küszöb, ott 70% alatti teljesítménnyel nem valószínű, hogy be lehetett kerülni az elmúlt 10-15 évben. Most is valószínűleg így lesz. De hogy miből jön össze ez a 70%, az nem feltétlenül csak az írásbeli, hiszen a hozott pontok is és a szóbeli is sokat jelent, ugye a 25-25%-ot. A 4 évfolyamos képzéseknél ott változó. Volt egy időszak, amikor az angol emelt szint volt a legdivatosabb, oda volt a legnehezebb bekerülni, oda biztos, hogy 65-70% körüli teljesítmény kellett minimum. Most az utóbbi években egyre inkább a kéttannyelvű gimnáziumi képzés az, ami keresett lett a környékbeli diákok, illetve családok számára. Most már oda nehezebb bejutni. Tehát ez azért azt jelenti, hogy a 2 angolos osztályban 60-65 gyereket tudunk fölvenni. Biztos, hogy akik bekerülnek, azok képesek arra, hogy utána magas színvonalon teljesítsenek. A matematikai képzést azt azért kínáljuk,
mert tudjuk, hogy nagyon sokan a mérnöki pálya felé érdeklődnek, illetve sok családban, sok szülő fejében ez a gondolat fogalmazódott meg, hogy manapság azért a mérnöki pályával lehet valamit kezdeni, akár Magyarországon, akár külföldön. Ez nem egyenletes. Tehát ide nem mindig a matek zsenik jönnek. Ez érdekes, hogy van néhány diák, aki itt szereti elkerülni a nyelvi szóbelit, és inkább a matematikát választja. De mivel itt ez a magasabb óraszám csak 2 évig kötelező, utána már önként vállalják a matematika érettségi előkészítő keretein belül a magasabb matek óraszámot, ezért ők azt a 2 évet jó tanulók lévén végigcsinálják, és aztán már valami mást választanak. De azt kell mondjam, hogy a matematika így is nagy divat, tehát a legnagyobb létszámú érettségi előkészítős csoportok mindig matematikából vannak, illetve abból kell a legtöbb csoportot indítani, hiszen azért a továbbtanulásnál nem csak a mérnöki pálya, hanem a közgazdaság, külkereskedelem, ami szintén igényli a matematikai tudást. És hát nyilván van egy félosztányi németes diákunk is, nem szeretnénk azokkal az általános iskolákkal, illetve azokkal a tanulókkal kitolni, akik németet tanulnak az általános iskolában 4 vagy 5 évig, nekik is kínálunk egy lehetőséget. Itt is elég nagy az érdeklődés, itt is azt kell mondjam, hogy 60% fölötti teljesítmény kell a bejutáshoz. Ennek a szűrésnek, vagy ennek a felvételi rendszernek aztán a további tanulmányokban is megvan az eredménye, és talán ez az, ami biztosítja számunkra azt, hogy az iskola most már 3-4 évtizede mindig is az ország legjobb gimnáziumai közé tartozott, nem kiemelkedő, kiugró, mint a gyakorló iskolák, vagy az elit idézőjelbe téve elit gimnáziumok, de ez a teljesítmény egyenletes, és itt a környékbeli iskolák, illetve a gödöllői iskolák biztosítják azt a jelentkező tömeget, akiből valóban tehetséges gyerekeket tudunk fölvenni.